Anna Ladybird versenyzett itt többször Cserephiba lovagolta például ezen a Kiskunharci pályán, nagyon jó versenyző volt, nagyon jó ugróló volt Ladybird. Fazekas István pedig, mint mondottam, külföldön dolgozott, válogatott lovas volt, és 1993-ban magas ugratás, ugye Anna? Zápornyergében felállította a májvérényes szedekpályás magasugró rekordot, a magyar rekordot, 215 centit ugratott Fazekas István záporral. Argonnal jött az első eredmény. Meg a látomot is átugrottam volna. Nyáfát átugrottam, halló. Semmi gond, sikerült, ugye? Mennyi szomni kettőt is. Rogyari Nagy Kristó, Gibrán Szarazbeg, Nyitó. Magas ugratás, ugye Anna? Mondtam, hogy ez a Gibrán